Üdvözlöm Önöket, ez a világhíradó, az ATV-n. A rendőrök egy gyilkoló dallasi orvlövész újabb támadásokat tervezett. Erre derült fény a férfi lakásán talált naplóból. A dallasi rendőrfőnök tájékoztatása alapján a házban bombakészítéshez szükséges alapanyagokat is találtak a nyomozók, valamint egyes jelek arra utalnak, a támadó otthonában gyakorolhatta a detonációkat. Abban a parkolóházban, ahol egy robotra szerelt bombával végeztek a hatóságok, a katonaságot is megjárt orvlövésszel, a férfi a vérével próbált megírni a falra. Szakértők most azon dolgoznak, hogy megfejtsék az írást. Késő éjjelig tartottak az Egyesült Államok számos pontján a demonstrációk a feketék ellen irányuló rendőri erőszak miatt. Minden ember élete egyformán fontos. Igazságot akarunk, és nem engedhetjük, hogy a rendőrök ezúttal is megússzák, mint oly sok esetben korábban. Talán változtatni kell a rendőrségen, de lehet, hogy a törvényeken is és újabb kiképzésekre van szüksége a rendőrségnek. Ilyen eseteknek nem lenne szabad megtörténniük, és mégis látjuk, hogy megtörténnek. Fogalmazott a múlt héten Baton Rouge-ban lelőtt 37 éves fekete férfi, egyik hozzátartozója egy vasárnapi tüntetésen. A demonstrálók és a rendőrök között több helyen dulakodások alakultak ki. Louisiana fővárosában több mint 100 embert vettek őrizetbe a hatóságok. Itt az aktivisták órákra megbénították az egyik forgalmas autópálya közlekedését. De más városokban is volt arra példa, hogy utakat, hidakat torlaszoltak el a tüntetők. A helyi kormányzó arról beszélt, nem fogják engedni, hogy a demonstrációk rendbontásba torkoljanak. Szomorú tény, hogy sokan érkeznek az államba csak a rendbontás céljából. Örömmel üdvözöljük azokat, akik békés módon kívánnak részt venni a megemlékezéseken, de azt nem fogjuk megengedni, hogy emberek gyűlöletet szítsanak vagy erőszakra buzdítsanak, mondta a kormányzó. Dallasban pedig a csütörtökön lelőtt rendőrökre emlékeztek. Látva a történteket, érezzük a közösség együttérzését. Van, aki megölel bennünket, mások ételt vagy vizet adnak. Olyat is hallottunk, aki azt mondta, nem kedvelem a rendőröket, de engem is elszomorít az, ami történt. Közösen kell, hogy megoldást találjunk arra, hogy a kialakult helyzetet kezelni tudjuk, fogalmazott egy rendőrtiszt a megemlékezésen. Az egyik dallasi rendőrös épületéből közben rögtönzött emlékmű lett. A helyiek még a hétvégén is lufikat, virágokat, képeslapokat és plüss figurákat vittek oda, hogy támogatásukat fejezzék ki a rendőrök felé. A tervek szerint kedden Dallasba utazik Barack Obama elnök is. Támadást indítottak a lázadó erők a kormánycsapatok ellen Aleppóban, erről számolt be egy szíriai megfigyelő szervezet. A térségben az állami hadsereg napok óta bombázza a felkelők állásait, és nem réges stratégiai fontosságú utat is megszereztek, amellyel teljesen elvágták a városban lévő lázadókat a környező településektől. Aleppó korábban a legnépesebb város volt Szíriában, most pedig az ott dúló belháború egyik legfontosabb csataterévé vált. Az év elején nemzetközi közvetítéssel sikerült átmeneti tűzszünetről megállapodást kötni a város területén, de ez csupán rövid ideig maradt érvényben. A harcok annak ellenére is folytatódnak, hogy a szíriai kormányerők az elmúlt időszakban két alkalommal is 72 órás fegyvernyugvást jelentettek be. Theresa May maradt az egyetlen jelölt a David Cameron távozásával megüresedő brit kormányfői székre, miután hétfőn az utolsó riválisa, az energiaipari államtitkár is visszalépett. Az egyelőre nem világos, mikor történhet meg a kormányfőcsere, ami a Cameron számára kudarccal zárult népszavazás után vált szükségessé. A munkáspártban közben forrnak az indulatok. Hétfőn egy új képviselő jelentkezett be a pártvezető székért, annak ellenére, hogy Jeremy Corbyn korábban kijelentette, nem áll szándékában távozni. Andrea Lenzom is visszalépett, így Theresa May maradt az egyetlen jelölt a David Cameron távozásával megüresedő brit miniszterelnöki székre. Theresa May a parlamenti frakció több mint 60%-ának a támogatását bírja. Ő az ideális jelölt arra, hogy a brit nép érdekeinek leginkább megfelelő módon vezényelje le a Brexit folyamatát. Múlt csütörtökön engem 84 képviselő biztosította támogatásáról, amiért elmondhatatlanul hálás vagyok. Ugyanakkor az is világos, hogy ez a frakció negyedét sem jelenti. Alapos mérlegelés után úgy értékelem, erre nem lehet stabil kormányzatot építeni.
jelentette be távozását a politikus, aki Cameron kabinetjében energiaipari államtitkárként dolgozott. A Nagy-Britannia irányítására készülő Theresa May hétfőn ismét megerősítette, nem lesz fordulat a Brexit ügyében. Brexit means Brexit. A Brexit az Brexitet jelent, és sikertörténetként fogjuk ezt lezárni. Nem fogunk kísérletet tenni arra, hogy az Unióban maradhassunk. Nem fogunk megpróbálni újra csatlakozni, nincsenek kiskapuk, nem lesz második referendum. Az ország amellett szavazott, hogy hátat fordít az Uniónak, ezért kormányfőként az én feladatom, hogy ezt biztosítsam, nyilatkozta May. A politikus a kampányában ugyan a maradás mellett érvelt, de többen kiemelik, hogy Cameronnal ellentétben nem vett részt aktívan kampányrendezvényeken. Theresa May lehet a Szigetország második női miniszterelnöke. A 2013-ban elhunyt Margaret Thatchert a Szigetország egyik legsikeresebb vezetőjének tartják, aki saját pártjában is rekordot döntött azzal, hogy 3 egymást követő parlamenti választást is meg tudott nyerni. Friss felmérések szerint egyébként, ha előrehozott választást tartanának Nagy-Britanniában, valószínűleg azt is a korábbi belügyminiszter nyerné. Az ellenzéki munkáspártban közben továbbra sem csillapodnak az indulatok. Megfigyelők szerint a párttagságban és a képviselők körében is jelentős ellenzéke alakult ki a pártot vezető Jeremy Corbynnak. Most a párt egyik képviselője, Angela Eagle bejelentkezett a vezetői székért. A politikus nő úgy fogalmazott, Corbyn alkalmatlan arra, hogy győzelemre vezesse a baloldali pártot a konzervatívok ellenében. Venezuelaiak rohamozták meg vasárnap a kolumbiai üzleteket, hogy bevásároljanak élelmiszerekből és gyógyszerekből. Saját országukban súlyos hiány van alapvető fogyasztási cikkekből, de a határt csak fél napra nyitották meg előttük. A venezuelai elnök tavaly a kolumbiai fegyveres bandákra hivatkozva rendelt el határzárat. Tömegek várták Venezuelában a kolumbiai határátmeneti megnyitását. Sokan órákat utaztak, és az éjszakát is a határnál töltötték, hogy bevásárolhassanak a szomszédországban. Ahogy átkeltem a hídon, elsírtam magam. Hihetetlen, milyen sokan akarnak a szomszédba menni, hogy megvegyék, amit otthon nem tudnak. Napról napra kevesebb áru kapható, mondta ez a nő. A határt csak fél napra nyitották meg. A 12 óra leforgása alatt becslések szerint mintegy 35 ezer venezuelai rohamozta meg a kolumbiai üzleteket. Éhesek vagyunk. Otthon nem kapni semmit, amikor pedig mégis, akkor óriási a tülekedés, és az emberek egymást tapossák, hogy vásárolni tudjanak, mondta ez a nő. A kolumbiaiak buszokkal szállították a venezuelaiakat, akik néhány óra alatt kiürítették a boltok polcait. Az üzletek elfogadták az egyre jobban elértéktelenedő venezuelai valutát. Szeretném, ha mindezt Maduro elnök is látná és megértené, mit akarunk. Elegünk van a szocializmusból, kapitalizmust akarunk, hogy úgy élhessünk, mint a kolumbiaiak. Miért kell így megalázni minket? Miért zárták le a határt? Mondta ez a férfi. Venezuelában magas az infláció és súlyos áruhiány van. Az ellenzék szerint ennek oka az elhibázott gazdaságpolitika. A kormány viszont külföldi összeesküvést sejt a válság hátterében. Tortával és 8 tonna kábítószer megsemmisítésével ünnepelte Peru, hogy negyed százada vív háborút a kábítószer kereskedelem ellen. Az elmúlt 10 évben több mint 300 tonna drogot semmisítettek meg. A hatósági fellépések ellenére az ENSZ adatai alapján jelenleg a latin-amerikai országban állítják elő a világon a legnagyobb mennyiségű kokaint. A drog elleni küzdelem 25 éves évfordulóját ünnepelte Peru rendőri vezetése. A torta mellett az ajándékot az a mintegy fél tonnányi kokain jelentette, amelyet június végén egy Belgiumba tartó konténer mélyén találtak. Az ünnepség részeként a hatóságok összesen 8 tonna kábítószert égettek el egy limai rendőrségi telepen. Két területen folyik a munka. Tavaly 35 ezer hektárnyi kokacserje ültetvényt semmisítettünk meg. Emellett széles körű tilalmat rendeltünk különböző vegyi anyagokra, és keményen dolgozunk ezek lefoglalásán is, fogalmazott az ünnepségen a belügyminiszter. 2006 óta évente több 10 tonna kábítószert foglalnak le a hatóságok. A politikusok bizakodóak, és azt remélik, a jövőben még hatékonyabb lehet ez a munka. A felhalmozott szakértelem és a kemény munka kifizetődő. Az elmúlt hónapokban már 33 tonna kábítószert gyűjtöttünk be. Ez egy igen jelentős mennyiség, fogalmazott a belügyi tárca vezetője.
Az országnak azonban még bőven van tennivalója. Az ENSZ és az Egyesült Államok adatai is azt mutatják, az elmúlt időszakban Peru lépett elő a világ első számú kokain előállító országává. Hamarosan befejezi világkörüli útját a Solar Impulse 2. A napelemes repülő tovább indult a dél-spanyolországi Sevillából, ahová június 23-án érkezett meg, miután átkelt az Atlanti-óceán fölött. A gép a tervek szerint szerdán érkezik meg Kairóba. A föld körüli út 2015 márciusában kezdődött az Egyesült Arab Emírségek fővárosában. A napelemes repülő leszáll többek között Ománban, Myanmarban, Kínában és Japánban. A két svájci pilóta egymást váltva teljesíti a 35 ezer kilométeres távot. A több mint 2 tonnás repülőt 17 ezer napelem működteti. A szárnyai szélesebbek, mint egy Boeing 747-esé. A napközben eltárolt energiával éjszaka is képes repülni. A projekt 2002-ben indult, hogy felhívja a világ figyelmét a megújuló energiák fontosságára. Önök a világhíradót látták, köszönöm figyelmüket, további szép napot kívánok!